Urak! Akik a világ dolgait igazítjátok, adjátok vissza a hegyeimet! Ne mondjátok, hogy keressek magamnak máshol helyet a világban, mert nincsen ennek a világnak helye, ami az enyém lenne azon az egyen kívül! Ne mondjátok, hogy befogadtok ebbe vagy abba az országba, mert nincsen nekem azokban az országokban semmi keresnivalóm! Ne mondjátok, hogy lelek magamnak hegyet a Cordillerákban vagy a Sierra Nevadán, mert a más hegyei azok nem az enyinek! Az én számomra nincs szépségük, és nincs békességük azoknak a hegyeknek. Adjátok vissza az én hegyeimet! És azt sem mondjátok, hogy nem én vagyok az egyetlen, akinek ez a sorsa, mert milliók váltak földönfutókká játékaitok során, és én csak egy vagyok a milliók közül. Számomra nem vigasztalás, hogy millióknak fáj ugyanaz, ami nekem. Magamnak fáj, ami bennem fáj. Adjátok vissza a hegyeimet! Urak, én alázatosan elhiszem, hogy nagyok vagytok és hatalmasok. Hogy kisújjatok egyetlen mozdulatára, milliók halnak meg. Országok cserélnek gazdát, és földrészek süllyednek el a tengerek mélységeibe. De mindezeken túl hinni szeretném azt is, hogy tisztelitek az igazságot és a törvényt, amit Isten a világnak adott. És hogy a szívetekben jó szándék szűri át, még a kis ujjatok mozdulatát is. De ezt csak akkor hihetem el, ha eltörlitek a rontást, ami játékaitok nyomán erre a világra rászabadult, és visszaadjátok a hegyeimet! Mind együtt vagytok felelősek ezért a rettenetes játékért, valamennyien, akik a világ dolgait intéztétek határokon és drótsövényeken és világrészeken innen és túl, bevallom őszintén, nem értek el sem a politikátok, sem a világnézeti kérdéseitek, sem nagyszabású elgondolásaitok, melyekkel az embermilliók sorsát rendezni kívánjátok. Nem érdekelnek az embermilliók sem! Egy. Érdekel csupán. Adjátok vissza a hegyeimet!